Ez a harcmezők krónikái, fedeztve Magyarország legnagyobb csatáit, a hősöket és a sorsfordító pillanatokat. Minden ütközet egy történet, minden történet a múlt erejét hordozza. Ez a történet egy akkor még ismeretlen, határvidéken élő, kisnemesi család felemelkedéséről szól, akik mindössze 3 generáció alatt feljutottak a csúcsra, a Magyar Királyság trónjára. De hogyan is volt ez lehetséges? Erről fog szólni ez a videó. A 15. század nehéz időszak volt a Magyar Királyság történetében. A királyi hatalom gyenge, a főurak az ország sorsa helyett a saját hatalmuk gyarapításával voltak elfoglalva. Az Oszmán Birodalom egyre nagyobb területeket követelt magának, és folyamatosan terjeszkedett észak felé a Balkánon át. Ebben az időszakban állt Zsigmond király szolgálatába Hunyadi Vajk testvéreivel. Szolgálataik érdemeként 1409-ben az erdélyi Hunyadvár birtokát kapták a királytól. Vajk fia, Hunyadi János korán kitűnt katonai képességeivel. Már fiatalon harcolt a török ellen, valamint tanult a huszita harcmodorból, amit később ő is rendszeresített. Ezek voltak például a szekérvár alkalmazása, modern kézifegyverek használata és mozgékony gyalogság rendszeresítése. A kortársai szerint Hunyadi olyan harcos volt, aki mindig az első sorban küzdött. Gyorsan emelkedett felfelé a ranglétrán. Először várnagy, majd ispán, főkapitány, végül erdélyi vajda lett. 1441 és 44 között sorozatos győzelmeket aratott a török ellen. Ebben az időszakban ragadt rá név, mely örökre összefort vele, a törökverő. Erős személyisége a környezetére is hatott. A magyar hadak először érezték úgy, hogy a hatalmas Oszmán Birodalom legyőzhető. Hunyadi hírneve azonban nem maradt meg az ország határén belül. Ekkor már egész Európában ismertté vált. 1444-ben nagyjából 20-25 ezer fős keresztény sereg indult az oszmánok kiszorítására a Balkánról. A magyar nemesi és banderiális csapatok mellett lengyel lovagok, erdélyi és délvidéki katonák, cseh és német zsoldosok, havasföldi segédcsapatok és kisebb balkáni keresztény kontingensek is részt vettek. Az oszmánok Murád szultán vezetésével a vártnál lényegesen nagyobb haderővel jelentek meg Várnánál. Keresztény oldalon, bár első Ulászló is részt vett az ütközetben, Hunyadi volt a hadsereg katonai irányítója és a haditerv kidolgozója. A csata kezdetben még kedvezően alakult. A keresztény seregek sikeresen verték szét az oszmánok jobb és bal szárnyát. Első Ulászló azonban vakmerő rohamot indított közvetlenül a szultán testőrsége ellen. Leesett lováról, fejét pedig azonnal levágták a janicsárok. Hunyadi nem vett részt Ulászló öngyilkos rohamában, inkább megfontoltabb taktikát akart követni. Ulászló halálakor azonban kitört a pánik. Hunyadi ugyan még megpróbálta összefogni a széteső sereget, de hamarosan belátta, a helyzet menthetetlen. Tapasztalt hadvezérként jól tudta, mikor kell visszavonulni a teljes megsemmisülés helyett. A visszaút sem volt bonyodalmaktól mentes. A vele szemben álló Brankovics György emberei útközben elfogták, majd egy ideig fogságban tartották, és csak váltságdíj és politikai engedmények után engedték szabadon. A várnai vereség túlélése csak még nagyobb tekintélyt szerzett Hunyadinak, és Európa utolsó reménye maradt az oszmánok ellen. Bátorságát és hazájába vetett hitét jól mutatja, hogy a várnai vereség után sem adta fel a Balkán felszabadításának tervét. Továbbra is a megelőző támadásban hitt. Úgy vélte, ha a Magyar Királyság csak védekezik, előbb-utóbb kimerül, ezért az oszmánokat a Balkánon kell megtörni.
Célul tűztek ki a balkáni keresztény szövetség létrehozását, albánok, havasföldiek és szerbek bevonásával. Mivel második Murád más frontokon is harcolt ebben az időben, ez megosztotta az oszmán erőket, így Hunyadi úgy ítélte, eljött az idő a támadásra. 1448-ban 20-30 ezer fős seregével Szerbián keresztül indult dél felé, és megpróbálta gyors csatára kényszeríteni az oszmánokat. Bízott benne, hogy a Balkán szövetségesek is csatlakoznak, ez viszont nem történt meg időben. Az albán erősítés nem érkezett meg, a szerbek nem támogatták teljesen, ráadásul az oszmánok gyorsabban és nagyobb erővel készültek a csatára, mint Hunyadi azt előzetesen várta. A rigó-mezei ütközet 3 napig tartott, és rendkívül véres volt. Hunyadi több sikeres támadást is indított, de végül a szultán vezette túlerő felőrölte a magyarokat. Csodával határos módon azonban ismét megmenekült, ami részben annak volt köszönhető, hogy nem esett el a frontvonalban, és hadvezérként folyamatosan mozgott a csatatéren, irányította a seregeit. Megmaradt csapatai egy részével sikerült visszavonulnia, még mielőtt teljesen körbezárták volna. Visszafelé azonban Brankovics György ismét elfogta, mert félt a török megtollástól, és nem akarta nyíltan támogatni Hunyadi oszmán ellenes hadjáratait. Egy ideig Szendrő várában tartották fogságban, és csak váltságdíj és egyéb politikai engedmények után engedték szabadon. A rigó-mezei veresség után továbbra is töretlen maradt az ország bizalma Hunyadiban, mert már pontosan tudták, ha valaki képes megállítani a törököt, az egyedül ő. Első Ulászló elesett a várnai csatában, de a törvényes jogutód 5. László még kiskorú volt. A főurak az oszmán fenyegetettség miatt felnőtt királyt akartak, ezért 1446-ban az országgyűlés kormányzóvá választotta Hunyadi Jánost. A kormányzóság tehát kompromisszum volt. Hunyadi gyakorolta a hatalmat, és a királyság jogfolytonossága is megmaradt. 1456-ban az Oszmán Birodalom ismét nagyszabású hódító hadjáratba kezdett. Az előrenyomulások útjában Nándorfehérvár állt. A vár védelme sorsdöntő jelentőséggel bírt. Ha török kézre kerül, akkor a Magyar Királyság és vele együtt Európa kapui is megnyílnak az oszmánok előtt. Második Murád fia, második Mehmed 60-100 ezer fős sereggel kezdte az ostromot. A korszak legmodernebb tüzérségével, hatalmas ostromágyukkal napokon keresztül lőtték a falakat. A többszörös túlerében lévő ellenséggel szemben Szilágyi Mihály mindössze 7000 mindenre elszánt katonájával védte a várat. Az élelmiszerkészletek az ostrom előre haladtával azonban gyorsan apadtak. A nehéz helyzetben lévő védők segítségére a komoly harci tapasztalatokkal rendelkező Hunyadi János 12 000 emberével és a már 70 éves Kapisztrán János keresztes lovagjaival érkezett. Az egyesült haderő véres harcok árán, de végül döntő győzelmet aratott a hódítók felett. A diadal akkora jelentőséggel bírt, hogy nem csak a Magyar Királyság, hanem az egész keresztény világ számára, hogy a pápa elrendelte, minden délben szólaljanak meg a harangok Európa szerte. A győzelem azonban mégsem volt teljesen felhőtlen. A hatalmas embertömeg és a rengeteg halott következtében pestis járvány tört ki, ami gyorsan terjedt a táborban. Hunyadi Jánost is elérte a kór, és néhány héttel később meghalt. Az egész ország gyászba borult, de a történet a Hunyadi család számára még korán sem ért véget. A kormányzó halála után a főúri ligák ismét támadásba lendültek, és megpróbálták háttérbe szorítani a hunyadiakat. Hunyadi idősebb fia László természetesnek tartotta,
hogy átveszi apja pozícióját és befolyását. A királyi udvar azonban ezt nem akarta elfogadni. 1457-ben összeesküvés vágyával kivégezték. A család teljes bukása helyett azonban rendkívüli dolog történt. Az ország nagy része felháborodott. A köznemesség és a városok a hunyadiak mellé álltak, mert a hunyadiak a török elleni harc hősei voltak. Fegyveres felkelés indult Szapolyai János vezetésével. 5. László külföldre menekült, és magával vitte a fiatal Mátyást, Hunyadi másik fiát Tuszként. 1457-ben váratlanul meghalt 5. László, és ezzel üresedés lett a trónon is. 1458. januárjában a Duna jegén összegyűlt a magyar rendek serege. A tömeg egyetlen nevet skandált. Mátyást akarjuk! Mátyást akarjuk! A Hunyadi család utolsó reménye, a fiatal Mátyás, ekkor még Prágában tartották fogvan. A főurak kénytelenek voltak meghátrálni. A 15 éves Hunyadi Mátyást királlyá választották. Egy kisnemesi család fiát, akinek apját üldözték, bátyját kivégezték, most Magyarország trónjára ült. Hihetetlen fordulat. Ez volt a hunyadiak felemelkedésének beteljesülése. A hunyadiak története páratlan a magyar történelemben. Egy család, melynek neve örökre összeforrt a magyar szabadsággal. A hunyadiak felemelkedése szinte mesébe élő, és nem csupán történet, hanem tanulsággal is szolgál. A legfontosabb üzenete talán az, hogy a történelem néha nem a királyokkal kezdődik, hanem azokkal, akik kiérdemlik a koronát. Köszönöm, hogy velem tartottál, és ha tetszett, akkor jelezd egy lájkkal. Ha szeretnél hasonló történelmi tartalmakat látni, örülök, ha feliratkozol. A történet folytatásához ajánlom Mátyásról és a Fekete Seregről szóló videómat is.